Szervusztok! Köszönöm szépen, hogy néhány percet ráfordítotok az időtökből arra, hogy meghallgassátok, amit szeretnék nektek elmondani. Aki ismer, tudja, hogy nem vagyok az a bizonyos üzletasszony típus. Sokkal inkább tanító a szó minden értelmében, ahogy ezt már többször és több helyen megfogalmaztam. Éppen ezért egy kényszerítő erő hajt belülről, hogy mint korábban a nyilvános beavatás eblog.hu oldalamon, és egyéb a Facebook zárt csoportjaimban már sokszor, most is megosszak egy széles nyilvánosságot érintő információt, ami nem reklám. Ennek alátámasztására természetesen dokumentációt is mellékelek, illetve elég sokan ismernek ahhoz, hogy tudják, igaz, amit leírok. Fontosnak tartom azt is hangsúlyozni, hogy általános iskolai tanítói képzettségem mellett szakképzett orvosi masször végzettségem is van, így még inkább autentikusabbnak érzem az információt, amit most megosztok. Természetesen a hazai és európai gyógyszertörvények ismeretében. Valamennyiünk előtt ismert, hogy az életkor előrehaladtával, valamint egyéni adottságainkból és az életmódunkból fakadóan, és még sorolhatnánk, hogy milyen egyéb okoknál fogva, a szervezetünk idővel előregszik. Szépen lassan kialakulnak a krónikus csont- és ízületi bántalmaink. Mindenféle egészségesnek titulált étrend mellett is veszítenek csontjaink kompakt állományából, csigolyáink rosttartalma csökken, ízületeink legtöbbünknél jeleznek egy-egy, mára már sajnos mondhatjuk nem ritkán extrém időjárási frontkor. Szintén egyéni érzékenységnek megfelelően ki hogy tudja ezeket a problémákat elviselni. Fontos megjegyezni, hogy a mozgással és megfelelő életminőséggel jócskán kitolható az a nehézség, de sajnos a legtöbb embernek szintén ezer ok miatt nincs erre lehetősége. A nehézség az ebben a harcban, hogy a legtöbb esetben szépen, lassan, apró jelek mutatják, hogy valami megbomlott az egészségünkben. De a mókuskerékben sokszor vagy nem vesszük ezeket észre, vagy nincs idő velük foglalkozni. És aztán eljön az egyszer csak helyzet. Mind az életkorom, mind a munkám miatt, valamint azon oknál fogva, hogy 3 gyermeknek adtam életet és neveltem fel őket, már régóta igyekszem az egészség útján járni, amennyire csak tehetem. Azonban amire nem számítottam másokkal egyetemben, az a Covid volt. A rém, ami mindent felülírt legtöbbünknél. 2015-től kezdtem el a gyógynövényeket, gyógygombákat bevonni az életmódunkba, annak gyakorlatilag minden szegmensébe, az étrendtől a tisztálkodásig, amiben a fogmosást és a bőrápolást is beleértem. Mondhatom, hogy 2021-ig, tehát 6 évig semmiféle gyógyszert nem kellett szednem. Sem nekem, sem a gyereknek, sem a férjemnek, sőt, még az ő köldökség műtétje után sem. Édesanyám tumoros betegségénél is minket igazolt az élet. Minden egyes alkalommal volt választási lehetőségünk, és mi nem a gyógyszereket, hanem a gyógynövényeket választottuk támogatásként. A fájdalom küszöböm nagyon magas, ez is egyéni adottság. 2020 őszén egy hatalmasat hanyatestem. A Covid kellős közepén a hatalmas hematómát nem mutattam meg orvosnak. 2023 nyarára azonban olyan elviselhetetlenné vált a fájdalomérzés, hogy eljött az idő, muszáj képalkotó diagnosztika, hogy megtudjuk, mi áll a háttérben. És most nem kezdem el, hogy dacára annak 1000 éve fizetem a TB-t, mikorra derült volna ki, mi a probléma. És ezért magánegészségügyi szolgáltatásokat kellett igénybe vennem, nem kevés pénzért, hiszen indult a tanév. A pedagógus pálya számomra sem az íróasztal melletti munkát jelenti, illetve nem teljes munkaidőben. Kicsi gyerekekkel foglalkozunk, naponta többször emeletről emeletre, fel, le, de kiszámolja. A tanév számos feladatot várt, amikor nem tudom a fájdalmat viselni, azonban a fájdalomcsillapító gyógyszerek, tapaszok nyilván nem csupán egy-egy beidegzett területet fájdalommentesítenek, hanem az egész agyműködést tompítják. Egy szóval, a diagnózis után jött a sok. Műteni semmiképp, helyette gyógytorna, gyógymasszázs időpontra. Ami aktív munkát végzők esetében nem annyira kivitelezhető, az a néhány alkalom pedig nem is elegendő. Ha viszont magánúton az egyéni beosztásomhoz igazítom, na akkor lássuk csak,
Igen, 3-tól 5000 forint egy-egy alkalom. Persze ott van az a jó öreg internet, az online tornák, de másokhoz hasonlóan az első néhány alkalom után biztosan találok majd kifogást, hogy most éppen miért nem tudom csinálni. A fájdalmat viszont nem bírtam tovább vinni, és elkezdtünk számolni a családi kassa lehetőségeit tekintve. A gyógynövényeket, gyógygombákat eddig is szedtük. Ezek nem gyógyszerek. Amikor szükség van arra, hogy a megbomlott állapotból visszanyerjük az egészségünket, a hatóanyagot meg kell emelni. Nem betegségeket gyógyítanak. Ezt nagyon fontos kihangsúlyozni, hanem az állapotot segítenek a szervezetnek visszaállítani. Elképzelhető, hogy más termékek is kellenek ilyenkor ahhoz, hogy az megtörténjen, azokon túl, amiket eddig már alkalmaztunk. De ami a legfontosabb, mindezt mellékhatás nélkül. Hányinger, fejfájás, hasmenés és egyebek nélkül. Ez történt. Mivel a pedagógus fizetés ezelőtt és ezután sem lesz versenyképes más jövedelmekkel, így elmaradt a fodrász, a műszempilla, az épített köröm. Nem tudtam a ruhatáram kicserélni. Ettől még én maradtam. Viszont 3 hónap alatt 2023 novemberére a fájdalmaim megszűntek. A kisízületi gyulladás, lábdagadás a múlté. Végre fel tudtam venni a karácsonyi műsorkor a magas sarkú csizmámat. A tapaszok, amelyeket reggelente kellett felhelyeznem, hogy kibírjak 8-9 órát az iskolában, és amelyektől folyamatosan egy mentolos illat vett körül, már ott maradnak a gyógyszertárban. A pénzt, hogy ez mennyibe került, inkább nem írom le. A DXN cég termékeire nem mondhatjuk, hogy meggyógyítottak, hiszen erre csak az orvos és a gyógyszerek képesek. De segítettek, támogattak, az eredmény pedig nyilvánvaló és látható. Természetesen az én Bakjegyű Attilám mindent szépen kiszámolt. Gyakorlatilag anyagilag is rendkívül jól jártunk. Nem a gyógyszertár kasszáját gyarapítottuk, hanem a saját háztartásunkét. Most már jöhet a fodrász és a ruhatárcsere. Még egyszer ismétlem, miért mondtam mindezt. Okulásként, tanulságként, ami egy régi reklámszlogen volt, nekem bizonyíték kell, nem ígéret. A DXN cégben néhány éve vezetőként eltöltött 9 esztendő legújabb tapasztalataként mondtam mindezt el.